Kanadai Viktor urat keresem, az ügyvéd urat. Én vagyok az. Moment, telefon. Rendben. Yes? Yes, yes. Okay, okay. Okay. Hi, how are you? Okay, okay. Move. Yes? Tomorrow? Okay. Yes, okay, bye. Come. Magyar romákról érdeklődnék, hogy mi van velük itt Kanadában. Hát, a magyar romákkal? Igen. Azt akarnál tudni? Nem tudok róluk mit mondani, de azt Viktor úr, mondjon már valamit róluk. a romákról? A romákkal mondjak? Oké. Az van a romákkal, hogy nagyon rózsás a helyzet. Azon a romákkal, hogy nagyon rózsás a helyzet. Értem. Érti? Hányan kapták meg a letelepedést? Idáig, ahogy most mindjárt várjon. Itt fel volt nekem írva ide. Idáig úgy láttam, hogy 4-en tettek meg, kérem szépen. És mit mondták a tárgyaláson, amiért megkapták? Moment. Arról most éppen nem tudok felvilágosítást adni, mert akkor hajtom a papírokat. Mennyit százalékoltak? Mennyi? Százalékoltak le Isten hány embert? Már is mondom magának. Mindjárt, moment. Wait. Már ezt az angol nyelven se felejtsük el egy kicsit. Wait. Már on. Tizenketten idáig. És milyen KFC-je van magának? Van nekem ez a orgolakártyám van. Ennyi van csak. Orgolakártyám. Mennyit keres? Egy hónapban teszik mondani. 10-20 ezer dollárt. Jó. És mi ügyben jött ön most hozzám? Letelepedést szeretném megkapni. Nem fogja megkapni most azt. Miért? Hát arról nem adott magának felvilágosítást, de úgy tudom, hogy azt nem fogja megkapni. Maga mióta van itt? Ugye én 15 éve. Yes. Hogy hívják magát? Viktor. Milyen Viktor? Bari. Bari Viktor. Yes. Moment. Írnom kell. Oké. Egy percre bocsásson meg. Hello? Moment, please, moment. Tomorrow?
Yesterday, fuck you. Okay. Bye.